igét is hoztam nektek, az igé pedig a János jelenésében található 18. versében, az 5. verstől a 7. verségeképpen. Mert az ő bűnei az igig hatoltak, és megemlékezett az Isten az ő gonoszságáról. Fizessetek meg úgy néki, mint ő fizetett nektek. És kétszer kettőzéssel így álltak meg a barátokat az ő cselekedeteire szerint, melyek poharátból itattok, ugyanabból 2 annyi töltsetek, és mennyire dicsőítettetek, magát és dobzódtatok, annyi kinnal és gyászsal fizessetek meg néki. Mert ezt mondja az ő szíve, úgy ülök, mint egy királyasszony, és nem vagyok özvegy, és semmi gyászt nem láthatok, még egyszer, és semmi gyászt nem látok. Amen. Amen. Pardon. Én az Úr Jézus Krisztus? Igen vagy nem? Amen, halleluja. Ezt tudni kell. Az élő Isten szeret titeket? Vagy nem? Ez a kérdésem. Gondolkodjatok el ezen. Szeret-e inkább az élő Isten, vagy nem? Aki egyben meghozza a választ, már mondom is. Az Úr mond valamit. És tudni kell, hogy valamit mond. És azt mondja, hogy mert az ő bűnei az ég hatoltak. És azt mondja, hogy hát jó, ez megtörténik, de szeret az én Istenem? Tudni kell. Megemlékezett az Istennek dolgairól, úgy hatott az ég. Az élő Isten szeret téged, vagy nem? Szeret téged az Isten? Vagy van egy baj van? Ezt tudni kell. Az Úr szeret, vagy nem? Sokszor az ember elgondolkodik, hogy mi is történik, és hogyan is történik. Láthatják, ma az asztalon meg van terítve, igaz? Igaz vagy nem? Miről emlékezünk meg ma? Csak nyugodtan. A bűnök haláláról? Bűnhaláláról? Igen. Tudnod kell, és látnod kell. Sokszor az ember nem foglalkozik ezzel, hogy ki kit szeret, ki nem szeret. Mondja, hogy eljövök a templomba, ilyen dolog, nem olyan sokáig tart, oké. A pap valahogy magyaráz valami olyan dolgot, sok, van időm, el tudok menni. Mondták ezt nekem 20 évvel ezelőtt. Még nem voltam lelkész, de mondták, hogy hát ilyen dolgok történnek. Hát ez van Németországban. És Svájcban, amikor voltam, ugyanezt mondták ott is. Akartam a fejemet, mondom, ugyanez, hát nem értem ezeket a dolgokat. Az élő Isten szeret minket, vagy nem? És akkor nem foglalkoztam még a világ végével, meg mindennel, hogy hogyan történik, pedig az 3-szor be fog következni. És nagy mászik van, mi megéljük az egyiket. Halleluja. De nem is ez a lényeg. Hogy én nem értettem, hogy akkor miről beszél a pap? Nem, beszél valamiről, de nem tudjuk, hogy miről. Oké. Következőről. Milyen nézte a templomban? Vasárnap unatkozol, vagy valami? Ami történik. És ugorpáljunk pár évet előre, én nem tudom, mit csináljak. Mondom, oké, lelkész vagyok, szeretem az élő Isten, de meddig tart? Mire mutat elő ez a dolog? Mert a mi hitünknek tartani kell valameddig. És meddig? Mikor? Hogyan? És mondtam, hogy ezt nem tudom meg tudom csinálni ezeket a dolgokat, most már elegem. És az egyik barátommal mondtam, hogy elmegyek vele túrázni, jó? Mondta, hogy jó. Elmentünk. És ez az egész szakasz jött oda elém, és örömmel mondom, hogy ez így van. Tudni kell. Mi Urunk szeret minket, vagy nem? Kérdésre válaszolni, hogy az élő Isten szeret téged. Higgy benne. Ne azért gyere vasárnaponként, mert egy nagyon dolog történik, hasonló. Nem olyan hosszan prédikál pap se, nem is értjük, nem is érdekel, stb. Valami történik. Mi előre nézzünk a világ végére, a második ponthoz. Oda nézzünk rá, erre a dologra. És ez a csoda, ami nekünk szól, az élő Úr, mi szól? Mit ígér az Úr neked? Kérdésre, felviszlek téged a mennyei országba, nem fogsz meghalni. Csak higgy bennem. Ezt mondja az Úr, vagy azt mondja, hogy ebbe azt kell tudni. Ez már régen rossz. Az élő Istenben egyet tudni kell. Pontosan tudni kell a 10 parancsolat. Igaz? Benne van? Itt van? Vagy nincs?
Szeret téged az Isten? Igen vagy nem? Igen. Ez a helyes válasz. Sokszor az ember nem tudja eldönteni, hogy az Úr mit akar. Azt tudni kell. Mi Urunk próbáljuk előhozza. Itt az egész dolgot, amit az első 5 versben láthattunk, pontosan 3 versben, mindent megmondva az Úr. Ide mond nekünk. Megmondja. És tudnia kell. Az Úr megmondja, hogy az ördög bűne az éghatónak. Tehát ne azt mondjátok, hogy odáig, ez unalmas. Pillanat türelmet, kérdezem, hány ég van? Csak hogy tudjuk. Hány ég van? És valaki mondta nekem, ne hülyéskedj, Dénes, már megint hülyeséget beszélsz. Nem. A Bibliában egy helyen meg van határozva, hogy hány ég van. És akkor, na, és ezt tudtam olvasni. Mondom, római levél, nem olvasod? Az jó, az már nagyon jó. Na akkor, ott mit írt Pál apostol? És akkor, jaj, te jó ég meg. Tudni kell, hogy hányat idéz. Van az első ég, a második és a harmadik ég. Ezt tudni kell. A harmadik égig. Most gondoljatok bele, így szól az Úr. Mert a bűneid az éghatottak. A harmadik égig. Nem kicsit, hanem ténylegesen megtette az Úr, hogy ez nem kis bűn, ez már nagy. Tudjátok, hogy mi volt az első világnak a vége? Miben pusztul el az adatért? Tudja valaki? Nyugi. Azt mondta az Úr, hogy a bűnt nem tudom tovább nézni. Nem tudom. Tudni kell, hogy felszakadt a földek vize, onnan fentről, és fentről is jött valami. A kettő elpusztította. 8 ember éli át ezt mindenki. Kevesen hisztik el, hogy csak 8 ember élte át, tehát csak ezért történt. Mi nem volt addig? Csak hogy nyugodtan lássuk. El kell fogadni. Hogy valami nem tudott az ember ezt elfogadni. Hogy eső esik. Mert nézték így, eddig esén sem volt. Honnan jön ez az eső? És a következő pillanatban, honnan jött a maradék víz? Felszakadt. És tudjuk azt, hogy az egész bolygó belepusztult. Benne van a Bibliában. És azt mondja valaki, jaj, de bunkó volt az Isten. Miért ilyet csinált? Tudni kell. Be kellett, hogy következzen ez? Vagy nem? Igen, vagy nem. Azt, amit az ember nem akar belátni, hogy az Úr nem azért csinálta, mert neki hatalma van, mert ereje van, mert kellett következzen, mert különben elpusztul minden. Tehát tudni kell, a bűn az megöli az embert, vagy nem? Igen, vagy nem? Igen. Ezt tudni kell. Sokan elfelejtik ezt a dolgot. A bűn elpusztított volna mindent. De milyen csodálatos. 8 ember életben maradt. Az állatok is. Kijöttek? Igen. És az emberek most látják, hogy jó, itt volt Noéból csodája, oké, hogy itt volt Noénak a bárkája is, oké, ez a dolog is itt van, oké, most már mindenben láttak, 100 évvel ezelőtt még nem hagyték el a felét se, de ez itt van. Ez itt van. Itt van minden. Mi lesz ennek a vége? Kérdés. Erre a válasz. Az Isten szeret téged? Vagy nem? Szeret-e minket az Úr Jézus Krisztus? Vagy nem? És a válasz az, hogy még mindig. Az Úr szeret téged? Szeret téged? Szeret titeket mind? Engem is szeret? A kiskutyámat is szereti? Igen. Mit nem szeret az élő Isten? Ezt tudni kell. Mi az, amivel nem tud egy asztalhoz ülni? Bűnnel. Ezt nem akarja elfogadni az élő Isten. A bűnt nem. És ez csodálatos. Ha valami baj van, egyetlen dologgal nem tudsz az Jézus Krisztushoz venni, hogy a bűnét mentse meg. Nem lehet. Itt láthattuk az előző írást is, hogy meg lesz a büntetése ennek. És azt mondja, amikor leírja az ellenségét, és majd ezt is végigvesszük, hogy úgy ülök itt, mint egy királyasszony. És nem vagyok özvegy. Itt van, és semmi gyászt nem látok. Ilyet mond. Várj, királyasszony, mi ez? Mi ez a királyasszony? Mi ez? Pillanatra álljunk le. Ki ez az asszony? Mit jelenít ez meg nekünk? A királyasszony, mint tudjuk, mit jelent? Ez fontos tudni. Ez az asszony, aki, kicsoda? Egy egyház.
Az egyház, ahol mindenki oda mehet. Oda mennek és boldogan. Mert ez a királyasszony. Ki a férje neki? Nagyon egyszerű. Jézus a Krisztus. Mi történik ezután? Mi lett Jézus Krisztussal? Tudjuk azt? Mi történt nagypénteken Jézus Krisztussal? Tudjuk ezt? Tudjuk vagy nem tudjuk? Nagypénteken Jézus Krisztust megölték. Megtörtént? Halott is maradt? Nem. De tudja mindenki, hogy ez az egyház itt van a Földön. És ez a csapat mindenki őt szereti, Jézus Krisztust. Ellenben mit mond ez az ember? Semmi gyászt nem látok. Semmi gyászt nem látok. Miről beszél az ember? Ez az asszony, ez az egyház miről beszél? Jézus Krisztus meghalt érted? Vagy nem? Meghalt érted? Igen. Bűnét elvette tőled. Ő a pokolba ment? Levitte ezt az egészet? Igen. Most gondolj többre. Jön a szombat, teljes nyugodtsággal, béke. És vasárnapra Jézus Krisztus hol áll meg? Mária előtt. Temetőben. És megkérdezi, hogy te vitted el, add már vissza. Álljunk meg egy pillanat. Csak egy pillanatra álljunk meg. Jézus Krisztus mit mond neki? Mária. Mária. Ő pedig feluzsol arról, hogy te vagy az Jézus, aki megkérdezi, hogy tényleg? Pedig tényleg ő az Úr. Ezt tudni kell. De nekünk tudnod kell. Neked is. Van szívedben gyász. Tudnod kell. A gyász az mit jelent? Az Úr megölte a bűnödet, elvette tőled, azon sajogsz, hogy Jézus Krisztus idő. Ezt tudni kell. Ő az én Uram. Ő az én Uram, aki meghalt értem, meghalt ti értetek, és sokakért is meghalt még. És itt van előttünk az élő Isten, aki ezt mondja. Ennek nagyon csúnya vég lesz. Tudja mindenki, hogy aki így beszél, hogy vagyon ide, vagyon oda, én bizony nem látok semmiféle gyászt, az csak majd akarok. Sokszor, amikor ezt látjuk, tudni kell, hogy az élő Isten az vagy jó. Rossz vagy jó. Az élő Isten mindenféle évben jó. Szeret az Isten? És itt jön a válasz, hogy igen, az élő Isten engem szeret. Az élő Isten gyűlöl engem? Nem. Ezt tudni kell. Az Úr hozzácsinált. Téged akar megmenteni. És itt élünk ebben a világban, a mai világban, ahol látjuk azokat az embereket, hogy hát oké, valami van, valami rossz, ami nem jó, de nem baj. Semmi baj. Nem kell gyásználni. Majd eltakarjuk. Jó lesz. És nem csak a magyar egyházak, sajnos más egyházak is úgy. Meg lehet most mindent. Majd még egyszer. Mondták múltkor, hogy vicces volt, hogy mit lehetett csinálni például. Egy fiatal asszonynak valami rosszat tett az életébe. Azt mondták, hogy térden ászva kellett mennie be Rómába. Térden. És boldogan ment. Jézus Krisztus mit kér tőled? Mit adjál oda? A térdedet, vagy a bűnödet? Melyiket akarja elvenni az Úr? Ez a fontos. Jézus Krisztus elveszi rólad a bűnédet, a bűnédet elveszi, megtisztítva visszaadja az életedet, bemehetsz a mennyországba. Vagy nem. Pedig az élő Isten szeret téged, mert ezt tudnunk kell. Az Úr, az én Istenem, engem is szeret, téged is szeret, tudni kell. Hinnünk kell. Hinnünk kell az Úrban, hogy ő megszabadít téged. Ismerned kell az Úr Jézus Krisztust, és nem úgy, hogy ő a haverom. Mint már mondtuk, hogy nincs ilyen. Az élő Istenben van egy Úr. Van egy Úr, aki téged szeret. Aki azt mondja, téged megmentelek. Nem kell más. Tudni kell. Ismerni kell az ördögöt minden mozzanatát. Tudni kell, hogy ő például lop. Egy csinálja. Ő hazudik. Ilyet is csinál.
Sőt, valamit mond még. Azt mondja, mentegeti önmagát. És az egész szépen mentegeti magát. Szokott ilyet csinálni. Hát én azt nem tudtam, megtévedtem. És már megint hazudott. Az ördög megtévedett, vagy hazudik? Mert a kettő nem ugyanaz. Az élő Isten téged szeret. Ezt tudni kell. És azt nem mondja, hogy megtévedtem sajnos, félrevezettek sajnos, az élő Isten nem mond ilyet, hanem tudja a bűnédet kérem. Elveszem a bűnét, kitépem a szívedről, és boldog leszel. És nem ezt fog. Nincsen gond. Az Úr nem mást akar, hanem az életet akarja megmenteni. Tudni kell. Az élő Isten szeret téged, vagy nem. Az élő Istennek nincsen tévedése, az ördögé. És nem tévedés, hanem ténylegesen hazudik. Mindent tudjuk. Krisztus visz önmagával a mennyei országba, által visz minket a mennyeknek kapuján, ez csodálatos. Nem azt mondja, hogy valami történik, hanem az életet adja neked nyugodtan. És életed van. Több emberre fogsz találkozni a mennyeknek kapuján át, de valakivel nem. Valaki nem tud bemenni, ha akarna se. Tudjátok, le van írva a Bibliában megint csak, ami hogy is hívják? Sátán. Ő nem tud benni a mennyeknek a kolába? Tud vagy nem tud? Semmi keresni nem tud. Az élő Isten kidobta őt onnan már egyszer, és vissza nem mehet. Vissza nem tud menni. Itt vagyunk a második világ problémája előtt, ami azt jelenti, hogy valami baj lesz itt hamarosan. Csak nyugodtan. És nem nekünk kell szomorkodnunk, hogy ez a világ meg fog semmisülni. Nem neked kell sírnod, hogy jaj, hát olyan szép volt a Jugoszlávia, meg Magyarország, meg még bla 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 bla. Állj! Ez nem fog létezni. El fog múlni. Megtörténik. És azt mondja az ember, hogy bármi megtörténhet. Pál apostol mondta már nekünk, hogy a világ el fog pusztulni. Péter apostol elmondta, és tudnunk kell, hogy tűz fogja felmaradni az egészet. El fog múlni az egész. És valaki azt mondja, hát tudod, ez az lesz, amikor én... Álljunk egy pillanatra meg. Jézus Krisztustól kell bíznunk, ő majd a többit látja, vagy nem. Mert amit nem lát, az az ördög. Tudja azt, hogy veszted, de nem tudja, hogy mi következik ebben. Az Úr, az én Istenem. Az Úr, a te Urad, aki bevisz téged a mennyországba? Majd. Igen, de várjál. El kell mondanod ezt megint csak másoknak is. Ez egy nagyon történet. Szóval tudom, hogy sokszor hallottál, hogy tudjátok, hogy nagyon unalmas a történet, de el kell mondanod mindent. Gyerekekkel foglalkoztam a hétvégén, és mondtam nekik, hogy hogy kell, és hogy lehet Jézus Krisztussal beszélni. Nagyon dolgot mondtuk, hogy ezt és azt kell csinálni. És jó volt. És az egyik mondta, hogy ő ezt nem érte, ez most hogyan van? Mondom, nem láttad a Bibliában, benne volt, és így mondom, na ne hülyeség, nem olvastad még a Bibliát? Hát adtam Bibliát, és fel is volt adva, hát nem olvastam, mert hosszú volt. Mondom, hitoktatás nem 1 órában, hanem 2 órában lesz akkor. És jót nevettek, jót mulatták. És mondták, ez jó, Biblia nem rossz. Tudod, ha megkérdezem, hogy hány evangélium van, azt tudja akkor mindenki? Na, hány evangélium van? Összesen van 4. Ezt tudni kell. 4 Istenünk van történet az Isten képünkről. Ezt tudni kell az Új Szövetségben. És azt mondom, hogy olvasd el, elolvasod? Tudod, ott van a Bibliában. Elolvasod? Ami csodálatos. Rád nézek, és tudom, hogy te olvastad. És örülve vagyok. De te elolvasod? Vagy nem? El kell olvasnod. És azt mondom, a legegyszerűbb, kezd el János könyvével. Az a legjobb. János evangélium hihetetlen történet. És ezt örömmel kell látnunk. Miért? Mit lehet látni ezen kívül? Jézus, láthatod? Igen. Fantasztikus ajándék. Láthatod az ördögöt is benne. Jaj, azt én nem akarom látni, pedig láthatod kell. Láthatod, hogy Jézus kit győzött le. És mondja, hogy jaj, de én nem vagyok kíváncsi rá. Mondom, pedig azt nagyon fontos látni. Jézus Krisztus hol győzte le az ördögöt? Ezt tudod? Mondom, volt egy rész, ahol nagyon boldog volt. Nagy csütörtökön, igaz? Elkezdek gondolkodni, hogy hát
Akkor kapták a Jézust. Mondom, és akkor örült az ördög a legjobban? Hogy most kinyírjuk a Jézus szavát? Az élő szót megöljük? Nagypéntek következik, hogy megölték Jézus Krisztust? Hát ez keresztülszedik. Szerinted mi történt vele ott? És igen. Tényleg jó. Ó, igen, de jó. Mondom, legyőzték Jézust. És jött a 3 napja, szombattal együtt. Így már van értelme, miért kell szombaton bemenni a temetőbe, miért nem támadhat fel, stb. És mondom, Jézus előre lép megint csak. Jézus Krisztus szól, és nincsen fölösleges rész. Mindenki elő odaáll, Jézus Krisztus? Igen. És szépen átvettük ezek az egészet, mondom, látod? Ezek a dolgok, amit lehet olvasni. A Biblia, ott van neked, olvashatod. El lehet olvasni, mit? Mert a tiéd? Igen. És mondja, hát a tiszteletes olyan szépen mondta, persze, ezt ismerjük, a tiszteletes szépen mondta, ismerjük, jól van, oké, rendben. Amikor te hogy leszel, hogy benne vagy a szobában, és éppen tönkre vagy ütve, valami kirúgtak, vagy szakítottak vele, hogy bármi történik, és rossz vagy. Nem tudsz. Itt kell látnod. Mert a tiszteletes olyan jó, csak éppen a tiszteletes úr, vagy a tiszteletes asszony, hát még több tud oda menni segíteni. Mert éppen temetett, mert éppen aludt, mert akkor kell fel, stb. Mit tudsz imádkozni? Mondom, és elmondtam, imádkozni. Tudsz imádkozni? Mert az ördög itt van velünk szemben. És azt mondja, hogy tessék, így kell lenni, nem látok gyász se. De viszont tudsz imádkozni? Érted, halt meg a Jézus Krisztus? Érted, támadt és fel? Hatalmas erejében örömet adott neked? Vagy nem? És ugye, hát jó az, de nincs de. Ez van az Úr Jézus Krisztusban. Neked konkrét kapcsolatod van vele. Igen vagy nem? Igen, ámen. Ezt kell látnunk, és ezt kell tudni, hogy az Úr szeret engem, megtett mindent, és halálra vár a bűnözős gondolat. Még a bűnöző ördög is ott áll. El tud pusztulni. Nem kell félni. Miért nem? Szeret téged az Úristen? Még egyszer. Igen vagy nem? Igen. Következő. Meghalt értem? Igen. Feltámadt értem? Amen. Nincs esély.